Kiadós reggel után buszra szálltunk és elindultunk Szöul felé. Ma megjöttünk a Szöulba. Elképesztő, ami itt van. Most megyünk be a Gyeongbokgung palotába. A Gyeongbokgung jelentése a virágzó boldogság palotája. Nem csak egy szép, de szimbolikus név is. Ez Korea legnagyobb és legfontosabb királyi palotája. A Joseon dinasztia fő rezidenciája volt már 1395-től. Ma itt vagyunk a palotában, és mindenki ruhákat hord, mindenhol látszódik. Ez a Gyeongbok, ha lehet, hogy rosszul ejtem, de valahogy így. És rengeteg ember hordja ezt. A palotát kétszer is porig égették, először 1592-ben a japán invázió alatt, majd később a japán gyarmatosítás idején szinte teljesen lerombolták. Aztán kisétáltunk a palotából a 40 fokos hőségben, és taxiba szálltunk. Elmentünk egy étterembe, ahol egy igazán finom grillezett csirkét ettem. Kijöttünk ide a főutcára, de akkora a hangzavar, hogy óriási, ott a motorom is. Mindenhonnan zene szól, kossza, az út közepén, kész káosz, ami itt van. De vettünk ajándékot is, jönk Michael-dal vissza. Jártunk egy Converse boltban, és az itt nagyon híres Olive Youngban, amely egy szépségápolási üzlet. De persze a szuvenírboltok sem maradhattak ki. Furcsa volt az utcán, mindenfelé ilyen tengeri herkentyűk voltak, kagylók, polipok, meg ilyen óriás rákok is. De hát itt ez a normális. Hello! Sziasztok, hasbatok! A város összességében nagyon szép és tiszta volt, viszont itt is látszódott, hogy az óriási felhőkarcolók mellett vannak felújításra váró házak is. A kocsik nagy része szép és tiszta volt. A legnépszerűbb márka a Hyundai és a Kia volt, de előfordultak európai márkák is, viszont azokból csak a legmodernebbekkel találkoztunk. Aztán elindultunk a Namsan Tower felé. Eljöttünk ide a Szöul toronyhoz,
van mögöttem, óriási. Itt a kilátás. Ez is valami elképesztő, mutatom a már. Ott van a háttérben, az a legmagasabb toronya Kórának. Hát ráfókuszálnom, sem nagyon megy neki. Ez a Lotte Tower, de még ott is háttérben is van egy csomó ilyen óriási épület, szóval ez is brutális, tehát ez wow. Aztán most nem lassan indulunk vissza, megyünk vacsorázni, aztán majd még bejelentkezek. Közben találtam egy olyan helyet, itt vannak ugye a székek, és hát ilyen a kilátás, tehát hogy azért ez durva. Ott van az egy magas torony. Tehát itt elkölteni egy ebédet, vagy egy vacsorát, az hát szerintem mindent megér, mondjuk valószínűleg drágos a kaja, ilyen kilátással. Végigvonultunk a szerelmes lakatok útján, majd elmegyünk enni. Vacsorázni egy halálétterembe mentünk, mivel Michael, a társam, muszlim, és emiatt ott kellett tennünk. Az emberek többsége Samsung telefont használt, viszont abból is csak a legmodernebbeket. Visszasétáltunk a buszhoz, majd hazamentünk. Jó, na, a mai program ilyen főzőcskézés lesz. Ilyet fogunk majd főzni, vagy sütni, nem tudom mit kell vele csinálni még. Vannak ilyen italok is, óriási itt a hangzavar. Ja, aztán majd még kiderül, hogy mit fogunk csinálni. Na most elkezdtünk főzni. Jól néz ki, de hogy csípni fog, az is biztos. Adj nekem egy. Csépus. Jöttek a nyelvbemutatók. Na most visszajöttünk, és ilyen kézműves fogunk majd csinálni. Nagyon hideg van, nagyon, viszont kint meg forróság van, szóval ez nem normális, össze-vissza van minden. Igen. A PPT-ket is bemutattuk. Az is jól sikerült amúgy, szóval arra büszke vagyok. Three, two, one. Kivittük a szemetet is. A vacsorára most olívgolyót kaptunk. Hát ma sem eszek sokat, de van legalább ananász.
majd most fogunk bevonulni a stadionba, Zsófival, Zsomborral. Ott megy itt a kamera, azt nem figyelsz. Aztán most majd be fogunk állni a sorba. Oké. Majd elkezdődött a meccs. A hangulat maximum pörgő. De voltak szomorú pillanatai is a meccsnek. A pompomlányok folyton szivalták közönséget, de egymást is. Aztán jött az est fénypontja. Valamiért elkezdtem táncolni, és próbáltam utánozni a pompomnak a mozdulatait. Aztán nem is számítottam rá, de felkerültem a köpítőre is. Reményként egy kupon nyertem a közeli outletbe. A meccs végül egy 1-1-es döntetlennel zárult. Hazamentünk és egyből aludtunk. Na hát megjöttünk a úszodába. Jéééé! Aztán ott hamarosan vagyunk, kell ez a hülye kalap, mert előleg mindenhol viselnek kalapot, aztán majd kiderül. Mutatom a térképet. Elég nagy. Van mindenféle medence. Na majd lesznek még vágógépek, az biztos. Na itt vagyunk bent az uszodában, és most derült ki, nincsenek öltözők. Elvileg pólóba kell fürdeni. És ez teljesen káosz, ami itt van, tehát hogy minden strandon van egy öltöző, de itt persze mindenki csupaszon mászkál, szóval hát bent meg persze fel kell öltözni, szóval na mindegy. Nem tudom, hogy hallatszódik-e, amit mondok, most megpróbálok hangosan beszélni. Itt vagyunk az étterem részben. Mutatom itt az étterem, itt egész káosz van, itt a kaja. Nem is rossz amúgy. Na mindjárt itt van mindenki. Nem tudom, hogy most hallatszódik-e, mert megint egy a hangzavar, de már itt a nap vége. Húzdáztunk, mindent kipróbáltunk, amit lehetett. A hullámmedence,
Ott vannak a csúszdák, mindent kipróbáltunk. Itt az is egyiken lecsúsztam a világos kéken. Igen, ugye ezt kell viselni, ezt a kis mellényt, mert nehogy megfulladjunk. Meg sapkát is hordtam, ezt most levettem. Amúgy mindenki ilyen ruhában van, tehát hogy mindenki ilyen ruhákat visel, sapkában van. Volt láttunk olyan embert, aki konkrétan semmi nem látszott ki, csak a lába. Szóval ez teljesen elképesztő volt. De hamarosan indulunk, megyek öltözni. Aztán még lesz otthon valami. Majd jelentkezek. Na hát itt sétálgatok itt az egyetem környékén, és találtam egy olyan helyeket, amik elképesztően meg vannak itt csinálva. Itt ugye a nagy egyetemi épületek között, itt van egy ilyen pad, ilyen tell your story, és te el tudod mesélni, hogy milyen történeted, te jöttél ide, gondolom. Van itt ilyen szép kis park, te lehet sétálni. Szóval ez nagyon szép. Majd lehet, hogy később meg fogom nézni. Viszont most sétálgatok. Nézelődök hamarosan. 8 perc múlva menni kell majd a group activity-re megcsinálni a programot, meg minden. Szórakozni, odaadjuk majd az ajándékokat is. Hát aztán majd pedig alszunk. Reméljük most jót fogunk aludni. És közben találok mozgó lépcsőt, ami most pont nem megy, de máskor működött. Mozgó lépcsőt, mert olyan nagy a lépcső sor lefelé, hogy mozgó lépcsőkkel ide. Az a sportcsarnok, ugye, ahol az első nap játszottunk. Az estét végül csoportos foglalkozás helyett kártyázással töltöttük. Másnap megtartottuk a táncbemutatókat, majd hazaindultunk. De ez ebben a részben nem fér bele, ez a részben folytatjuk.